Tisztelettel köszöntöm a meghívottakat. Engedjék meg, hogy személy szerint köszöntsem dr. Bene Ildikó országgyűlési képviselőasszony és Szolnok megyei jogú város polgármesterét, Szarai Ferenc urat. A megjelent összes városrészünk önkormányzati képviselőit és Palcsi Beátát, a CEISZ magyarországi optikai szakreferensét. Engedjék meg, hogy bemutatkozzam. Én Tauper Szilvia vagyok, a Széchenyi Optika ügyvezetője, diplomás optometrista kontaktológus. És az a megtiszteltetés ért ma itt engem, hogy a városban, illetve a megyében eddig elérhetetlen vizsgálati módszert, illetve nagyon sok ember migrénes, fejfájásos, fáradásos panaszainak a szűrését és korrigálását lehetővé tevő módszert és berendezésnek az átadási ünnepségét konferálhatom most fel. Először is én felkérném Szalai Ferenc... Ildikót, jó, mert ő orvos, és Felkérném dr. Bene Ildikó országgyűlési képviselőasszonyt, hogy mondjon néhány szót azoknak a dolgoknak a jelentőségéről, amik a térségben újdonságok. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Én azt gondolom, hogy először is nagy tisztelettel köszöntök mindenkit, és nagyon köszönöm a meghívást, és nagyon örülök, hogy a jó sorsom úgy akarta, hogy itthon lehessek, mert bizottságülés lett volna Budapesten, és ez valamilyen módon elmaradt, úgyhogy így akarta az élet, hogy én eljöhessek ide, és én nagyon örülök minden olyan dolognak, ami az egészségügyben és az egészségünk érdekében egy pozitív dolog, és ezt polgármester úr nálam jobban tudja elmondani, hogy Szolnok városa mennyit tesz azért, hogy mi egészségesebbek legyünk, de minden olyan lépés, ami ebben bennünket megsegít, ez nagyon fontos. És az, hogy én végig gondoltam, mert én nagyon régóta szemüveges vagyok, és nyilván se közelre nem látok jól, se távolra nem látok jól, és aki ezt megéli, az nagyon jól tudja, hogy reggel, amikor első dolgom az, hogy megkeressem a szemüvegemet, hogy egyáltalán elinduljon a nap, azért mennyire fontos az, hogy a látásunkat óvjuk és védjük. Milyen sokszor találkozunk olyan betegekkel, akiknek nem tudjuk, hogy bizonytalan panaszaik vannak, mondjuk fejfájásos panaszaik, fáradékonyak, vannak bizonytalan látási panaszok, ami mögött nem találunk igazából véve olyan szervi okot, amivel magyarázatot tudunk adni, de bizony elképzelhető, hogy a látási problémája egy rosszul elkészített szemüveg, sajnos nagyon sok problémát okozhat, és az, hogy itt meg lehet majd azt a vizsgálati sort végezni, amivel ezeket a problémákat fel lehet tenni, és igazából véve személyre szabottan az adott embernek valóban a legjobban beállított szemüveget lehet majd elkészíteni. Ez nagyon fontos. A Széchenyi lakótelepen annyi minden van, hogy nagyon az iskoláktól, a boltokig, a jó közlekedéstől, a normálisan gondozott közterületekig, de ilyen nem volt még. Tehát azt gondolom, hogy ez nem baj, hogy most megépült. Amit meg megtetszett nekem mutatni, aminek a felét nem értettem el. De azt igen, hogy ahogy Ildikó is mondta, hogy vannak olyan szembetegségek, amelyeknek a következményeként rendkívül sok probléma keletkezhet. És hogyha időben van kiszűrve, akkor akár a migrénes fejfájás és sok minden más kezelhető. Én bízom benne, hogy egy ilyen nagy lakótelepen sokan lesznek, akik ide jönnek nézelődni, és kevesen, akik betegek, és meg úgy látom töretlen. Mindenki mosolygós, maradjon ez így, és hát majd mi is jövünk ide szemüveget csinálni. Köszönöm szépen. Köszönöm. Én dr. Bene Ildikóhoz kapcsolódóan szeretnék néhány dolgot mondani a látás fontosságáról. Nagyon sokan nem is gondolják, hogy a látás, a rossz látás, a jó látás, a szemüvegesség mekkora nagy kihívás, mekkora problémákat okoz az embereknek. Nagyon sokan nem is tudják, hogy rosszul látnak. Nagyon sokan nem is tudják, hogy milyen látásra lennének képesek. Nagyon sokan küszködnek, kínlódnak a munkahelyükön, az élet minden területén, és elképzelni sem tudják, hogy a látás panaszaik miatt vannak egyéb más szisztémás panaszaik. Régen azokat az embereket, akik nem láttak jól, megette a medve. És nem tudtak gondoskodni a családjukról, lehet, hogy az utánpótlásukat szakították meg ezzel.
A mai világban nem eszi meg az embereket a medve, de az az ember, aki nem lát jól, az nem tud teljesíteni a munkahelyén. Az lemarad, az pontatlan, az hibázik, az mindenféle egyéb olyan problémákkal küzd, ami szintén ahhoz járul hozzá, hogy elszegényedik, hogy nem tudja a családjának a megélhetés feltételeit biztosítani, hiszen minden munkáltató arra törekszik, hogy nála, az ő munkahelyein a lehető leghatékonyabban folyjon a munka. És jó látás nélkül nem lehet leghatékonyabb munkát folytatni. Olyan eszközök vannak, hogy elmondja a problémát anélkül, hogy a beteg tudna róla beszélni, mert én azt a problémát érzem magamról is, hogy nem is tudom elmondani pontosan, hogy mi a baj a látásomnak. Érzem, hogy valami nem jó, de nem tudom megfogalmazni pontosan. Nálunk a szemvizsgálat egy nagyon alapos konzultációval kezdődik. Beszélgetünk arról, hogy mivel foglalkozik, mit szokott csinálni a hétköznapjaiban, hogyan teszi mindezt, milyen eszközöket, egyéb berendezéseket használ, ott milyen dolgokat tapasztal. És az nem baj, hogyha nem tudják elmondani teljesen pontosan, de nekünk tudnunk kell, hogy az milyen problémákra utalhat. És amikor Beáta vagyok, optometrista, a Kaiser Vision Hungary Kft. Magyarországi optikai szakreferense. Azért gyűltünk ma össze, hogy a Visuskrin 500-ast vagy közismertebb nevén a Polatest készülékeinket bemutassam önöknek. Ezt a berendezést 1961-ben Hans Joachim Haase fejlesztette ki, ő egy CEISZ-nek a munkatársa volt, és nyilván az ő nevéhez fűződik a berendezéshez tartozó vizsgálati módszer. Ezt a módszert Magyarországra a 70-es években dr. Pálffia Ernő hozta be, aki köztudottan, doktor úr, szintén ugyanazoktól a problémáktól szenvedett, mint amiket az előzőekben a Szilvi már említett. Az, hogy ez a vizsgálati módszer nem terjedt el hazánkban olyan ütemben, mint ahogyan az várható lett volna, az annak köszönhető, hogy ez a módszer és ennek a készüléknek a használata rendkívüli körültekintést, nagy precizitást és nagyon nagy szakmai felkészültséget igényel. Ezért örült a cégem és jó magam is annak, hogy a Széchenyi Optika felvállalta ezt a fajta vizsgálati módszert, hiszen a kolléganőknek a szakmai felkészültsége és a világlátása az pontosan ugyanazt akarja, mint amit 150 éve a CEISZ is képvisel. Hát hadd ejtsek most akkor néhány szót erről a készülékről, ha már annyit beszéltünk róla. Maga a berendezés az egy látásvizsgálatra is alkalmas, mindenféle optotípeket tartalmazó készülék, és elláttuk még különböző polárszűrős ábrákkal, amiről tulajdonképpen ugye a Polatest nevet is kapta. Ezekkel az ábrákkal tudjuk kiszűrni azokat a zavarokat tulajdonképpen, amik a rejtett kancsalságot, a fejfájásokat, a migrént, a frontérzékenységet és a különböző panaszokat okozzák. Maga a szemvizsgálat, illetve hát a polatestes vizsgálat az olyanképpen történik, hogy a felkészült szakemberünk először végez egy látástesztet, tehát felírja a megfelelő dioptriájú szemüveget, és utána tér rá erre a polatestes ábráknak a megtekintésére, és a páciensnek a válaszai alapján, hogy mit lát ezeknél az ábráknál, írja fel a megfelelő úgynevezett prizmás korrekciót, hogyha szükséges. Ugyanis ennek a szemüvegnek a viselésével szüntethetők meg azok a problémák, amelyekről egész délelőtt most már szót ejtettünk. Tulajdonképpen ezzel a vizsgálati módszerrel a két szemgolyónak, illetve a két szemgolyónak az együttműködési munkáját vizsgáljuk. Nagyon sokan nem is gondolnák, hogy ez milyen sokat jelent, hogy nem csak a látás élességünket szükséges vizsgálni, hanem azt is, hogy a két szemgolyónak milyen az összehangolt munkája. Hogyha ez nem megfelelő, akkor agyi túlterhelés következhet be, és ahogyan képviselőasszony is és Szilvi is említették, ugye ezeket a fentebb felsorolt tüneteket okozhatják. Én nagyon-nagyon remélem, hogy a szakmai és a gazdasági együttműködésünk is gyümölcsöző lesz az elkövetkezőnkben, és nagyon-nagyon sok sikert kívánok Tauper Szilviának szakmailag és emberileg is ehhez a látásvizsgálati módszerhez. Köszönöm szépen!